Borostyánlevelek. Na hát, John, de örülök neked. Szia, Vinka. Azzal egy puszit és egy pacsit adott neki. John meglepetten figyelte közöttük a jelenetet. Nem is tudtam, hogy időközben ilyen jóban lettetek. Ó, még annál is jobban, kacsintott Danny. Nem is mutattad még neki az új közös szerzeményeinket? Nézett Vinkára. Mellesleg, ne feledd, John, most már a mi őrült vérünk csörgedezik benned is. Ja, azt még nem, vallotta be töredelmesen Vinka, miközben John érdeklődve figyelte a fejleményeket. Vinka készített nekem egy meglepetés tetoválást, dicsekedett el vele Danny, és én is neki. Neked, Danny? Tekintett rá elgondolkodva John, aki első körben nem is azon döbbent le, hogy az ő kedvese mióta tud tetoválni. Neked? Mégis hová? Nézett barátjára gyanakvóan. Na, hadd lássam őket. Vinka hátán kicsit félrehúzta a felső jeppántját, így láthatóvá vált lapockáján az autója. És minden más is. Danny! Te képes voltál ráírni a nevedet a hátára? Erre ő ártatlanul megvonta a vállát, mire John szeme már szikrákat szórt. Hát, az eszem megáll. Ez állati jó lesz, mondhatom. Még a nász éjszakámon is a te nevedet kell nézegetnem. Ebből a megközelítésből Vinka még bele sem gondolt a helyzetbe, de John szavai nyomán rettentő mulatságosnak találta az egészet, annak ellenére, hogy ebben a történetben a saját bőrét vitte a vására. Azért igyekezett nem hangosan felröhögni. Majd a hallottak kapcsán Danny egyszer csak ránézett Johnra. Lemaradtam volna valamiről? Erre Vinka megmutatta neki kezén a frissen szerzett gyűrűt. Na hát, végre! Gratulálok, és csak, hogy rászántad magad! Vinka értetlenül nézett rá. Te tudtál erről? Vinka, én mindenről tudok, még a nem létező házas életetekről is. Vinka és John ekkor olyan szemekkel néztek egyszerre Dennyre, hogy jobbnak látta inkább nem beszélni többet, mielőtt mondjuk egy infúziós állvány repülne a nyakába. Ezért igyekezett gyorsan megmagyarázni az elhangzottakat. Ugyan John nekem erről semmit nem mondott, de biztos voltam benne, hogy ez lesz a vége, konstatálta önérzetesen. A másikról pedig nem tudok nyilatkozni. Ami nincs, arról nem lehet, fűzte még hozzá röhögve, majd tényleg jobbnak látta, ha csendben marad. Szóval, Danny, nézett rá John szigorúan. Igen. Láthatnám végre a te tetoválásodat is? Danny erre láthatóan kellemetlenül feszengeni kezdett, mindenáron próbált kitérni a helyzet elől. Vinka aggodalmasan figyelte a jelenetet, mivel pontosan tudta, hogy hol kell keresni azt a bizonyos rajzot. Egyáltalán hova a pokolba fért még rád? Sürgette John a választ. Pont oda. Ezt most hogy érted? Hosszú húzavona után Danny semmiképpen nem akarta ott helyben megmutatni, de John ekkor már határozottan ragaszkodott hozzá, hogy azonnal lássa. Danny, told le a gatyádat, de most rögtön, mert ha kimegyek innen, úgy segg belőlek, azt is megbánod, hogy megszülettél. John hangja ezen a ponton már roppant fenyegető volt, és eljött az a határ, amikor Danny jobbnak látta mégiscsak engedelmeskedni. Ezért egy váratlan pillanatban végül hátat fordított neki, és csak letolta a nadrágját mindenestől, ráadásul éppen Vinkával szemben állva. Aki döbbenten kapta el a fejét, majd John igyekezett valóban alaposan szemügyre venni a barátja hátsóján található, nem mellesleg kedvese által készített mintát. Ebben a pillanatban nyílt a korterem ajtaja, és a főorvos lépett be rajta az ápolónővel. Elképedve meredtek a számukra teljesen felfoghatatlan jelenet láttán. Csak reménykedek benne, hogy az úriember minél előbb teljesen felépül, és többet nem látjuk magukat viszont.
Látom, már jól érzi magát, túlságosan is, fordult a beteg felé, majd inkább jobbnak látták távozni, jelezve, hogy inkább később visszajönnek. Vénka ekkor már nem bírta magában tartani a röhögést, majdnem megfulladt, miután az orvos távozott a teremből. Az abszurd jelenetet követően már John is megenyhült, de azért végignézve rajtuk rákérdezett. Van még valami, amiről esetleg tudnom kellene? Nem, nincs, igazán semmi. Futott át Vinka agyán még néhány extrém helyzet, köztük a hamis rendszámokkal rendezett gyorsulási versenyük, melyre már végképp úgy gondolta, jobb, ha most nem szól róla újdonsült vőlegényének. Danny addigra jobbnak érezte kimenni egy kicsit friss levegőt, de legalábbis egy cigarettát elszívni. John ekkor már lemondóan nézett Vinkára. Jól van, rendben. Ha egyszer az életben megcsalni támadna kedve, akkor az már tényleg inkább Dannyvel legyen, mint mással. Vinka elképedve nézett rá, és nem tudta eldönteni, hogy most röhögjön, vagy inkább tisztázni próbálja a helyzetet. Muszáj, nevetett fel végül. Mit szólna egy olyan lehetőséghez, ha esetleg azt mondom, hogy hűséges típus vagyok? Elnézést, csak úgy még jobb, mosolyodott el végül John. Ami pedig a barátját illeti, folytatta Vinka, hogy valóban őrült, afelől most már nincsenek kétségeim, viszont rengeteget köszönhetek neki. Tudom, mosolygott még mindig egyetértően John. Ami az őrültséget illeti, hát azért maga sem ment a szomszédba, amint hallottam. Vinka kíváncsian nézett Johnra, most vajon mire gondolhatott. A Melissa officinalis. Még szerencse, hogy nagy dózisban sem halálos. Utalt John Vinka korábbi kísérletére, amikor több mint fél doboz citromfűtablettát vett be egy üvegborra, csak éppen meg sem nézte, hogy mi volt benne. Így aztán lesütött szemmel pironkodott, hogy lehetett ennyire szerencsétlen. Majd John folytatta. És ahogy hallottam, nem bízott semmit a véletlenre. Képes volt kétszer sorba állni, csak hogy duplán adhasson vért. Ígérje meg, hogy ekkora agyamentőrültséget soha többé nem követel. Mellesleg köszönöm.